Okay, glad to be with you guys. We have Jó estét kívánok, örülök, hogy itt vagyunk veletek. Bocsánat, egy kis technikai probléma volt. next week. Jövő héten, úgy gondolom, I'll be sending out my newsletter on kiküldöm a Sunday. hírlevelemet vasárnap. Make sure you look at the time in there. Figyeljetek, mert ugye az időben jövő héten pont különbözni fogunk. Mi már átvisztük az órát, és vissza, ők meg még nem. Még nem született döntés, hogy melyik időt is követjük, de figyeljétek a jelzést, hogy most akkor magyar idő szerint 7 órakor találkozunk, és ő jön később, vagy pedig, tehát figyeljétek az e-mailt. Hallottok engem, magyarok? Köszi. A másik dolog, van egy orvos barátom, aki sok nyilatkozatot tesz, kutató. Megtaláltam azt a nyilatkozatot, amit ő használ. Nagyon tetszik nekem az, amit ő mond. Szóval megváltoztattam a nyilatkozatomat. Megosztom most ezt veletek. Egy kicsit hosszabb lesz, mint a megszokott. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA ellenőrzése alá, vagy semmilyen további ellenőrző szervezet ellenőrzése alá. Nem szándéka ennek az információnak, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget. Ez az információ kommentár, vélemény. Nagy része ennek az információnak személyes tapasztalataimon alapul, és ahogy én a tudományt látom. Oktatási és információs célokkal osztom meg kizárólag. Ezeket az állításokat nem orvosi tanácsként mondom. Soha ne hagyjuk figyelembe, ne hagyjuk figyelmen kívül az orvosi javaslatot. Minden erőfeszítést megtettem, hogy olyan információt közöljek veletek, ami, tehát sokat dolgoztam ezekért az információkért. Remélem mindenki jobban fogja érezni magát ezektől. Nagyon különleges dolog lesz ma a témánk. Egy csomó jó információt osztottam meg a hírlevelemben. Ha megnézitek az e-mailt, amit küldtem, remélem, hogy látjátok azokat az információkat, amiket küldtem, különösen az e-mail végén. Adtam ott nektek sok jó információt arról, hogy mi történik most valójában a világban, és ezt azért adom, hogy legyen erről ismeretetek, hogy tudjatok erről, mi zajlik a környezetünkben. Ennek hatása van a mi életünkre, az életminőségünkre. Az egyik dolog, amit szeretnék tenni az elején, tehát az e-mailem vége felé van egy infoboost, ez egy újra tervezett infoboost, további összetevőket tettem bele. A múlt héten megosztottam veletek egy barátom kutatása alapján, aki gyógyszerész, akivel beszéltem a fogényvérzésről, és akkor ott közöltem egy infoboostot, fogak és íny infoboost. Ezt most frissítettem, és javaslom, hogy
Ha ilyen problémátok van, használjátok hangmintával. Ez egy jó kis méretű infoboost. Hogyha ilyen problémám van, akkor mindig hangmintával használom. Tehát 50-ig, 60-ig, vagy 70-ig viszem le. A legjobb információt tudja ez közölni. Nem kell az egész infoboostot használni, mert elég sok összetevőből áll. 70%-ig is teljesen rendben van, de van, aki le fog menni 60 vagy 50%-ig is. Ezt ti döntitek el. Egy másik dolog, amit a barátommal végeztünk. Let me see if it's here. Oh, there it is. Okay. I've created megalkottam a homemade toothpaste. Egy házi fogkrémet, és ennek az az oka, hogy ahogy haladunk ezzel az infobusztal, ezzel a fogakísérnyi infobusztal gondolom, ugye a fogkrémekben nagyon sok vegyi anyag van. Ez eléggé felbosszant engem, és kutatásokat végeztem, akik megmutatták, hogy szintetikus anyagokat tesznek a fogkrémbe, és hogy ez mit tesz, bejut az ínybe, és mindenféle kárt okozott. És lehet, hogy ez az egyik oka a fogényvérzésnek. Amit ez az orvos tanács alapján tettem, egy fogkrémet hoztam létre. Tehát nem véletlenül van így, hogy a bolti fogkrémek szintetikus anyagokkal vannak megpakolva. Van egy formula, amit megosztottam veletek, aztán most frissítve osztottam meg, ami a kutatások alapján hatékonynak bizonyul, és segít a fogényünknek. Ugyanakkor fontos az is, hogy jó, egészséges fogkrémet használjunk. Nagyon elfoglalt voltam vasárnap, amikor küldtem az e-mailemet, és elfelejtettem a receptjét ennek a házi fogkrémnek közölni, majd most vasárnap fogom megosztani veletek. De elmondom, hogy miből áll, és hogyan kell elkészíteni. De a hivatalos formulát vasárnap fogom kiküldeni. Nagy része az összetevőknek elérhető. Az első, tehát ennek a fogkrémnek az elkészítése egy ilyen kis műanyag edényben történik, vagy üvegben. Na, itt vannak az összetevők. Az első, 5 teáskanál bentonit agyag. Ezt valahonnan meg kell, hogy rendeljük. Én már nem emlékszem, hogy honnan rendeltem a sajátomat, de valahonnan rendeltem. Ron, it's available on Amazon, and also in United Azt mondja Kasa, hogy az Amazonon lehet kapni. Familiar with TJ or Marshall stores, they sometimes have that on the De van mindenféle boltban is. Tudjátok, hogy miért szeretem ezt? Legalábbis az én prezentációmon folyamatosan olyan dolgokat találok, amiket javaslok, és tehát javaslom azt is, hogy fizikai összetevőket is használjunk.
és akkor meg lehet duplázni a hatást, mert hogy az energia, információs hatások azok ott vannak, de hogyha toxinok vannak a szervezetükben, akkor a fizikai bevitel meg tud hiúsulni. Igen, itt van a bentonit agyag az összetevők között. George and Dr. Cook. I know of a lot of different companies out there. Tudom, hogy sok cég forgalmaz ezeket az összetevőket, de amikor javaslok valamit, akkor oda teszem a linket is, hogy honnan lehet beszerezni. Nem tudom, hogy ti honnan tudjátok beszerezni, de szerezzétek be. Tehát az első összetevő 5 teáskanál bentonit agyag. Miért mondom ezt először? A bentonit agyag az az összetevő, ami hatékonyan eltávolítja a szintetikus anyagokat az ínyünkből, amiről úgy gondolják, hogy gyulladáskeltő. Tehát a szintetikus anyagok gyulladást generálnak az ínyünkben. Aztán megosztok veletek egy olyan dolgot, hogy mit mondott ez az orvos, hogy csináljuk. Következő összetevő, 2 teáskanál szódabikarbóna. Szódiumbikarbonát. Mindenkinek van ez otthon. Következő összetevő, a harmadik, 2 teáskanál tengeri só. Nátriumklorid ugye az a só, ez van a tengeri sóban is. Az ok azért, mert hogy miért mondom, hogy tengeri sót használjunk, mert ezekben benne vannak az összes ásványok, amire szüksége van az egészséges ínynek. Tehát tengeri só. Ajaj. Okay. Then they have in there as a microbial, because when you put all this stuff together and you add amikor water, összerakjuk ezeket, akkor nyilván valami folyadék is kell, víz. So they put 10 drops 10 csepp each one of these peppermint olajokból. Borsmenta, fodormenta, vagy mind a kettő. Miért mondom, hogy eszenciális, tehát illóolajok is kellenek? Mert szuper antimikrobiálisak. Megöli az összes mikrobát, ami a vízben található. Egy másik illóolaj, vagy egymagában, vagy kombinációban, 5 csepp szegfűszegolaj. A szegfűszegolaj nagyon-nagyon erős, nagyon erőteljes, hatékony, és szuper antimikrobiális hatású. Az egyik a legjobbak közül. Az egyik, amit a leghatékonyabbnak ismerek. A másik ilyen az oregano, de ebben nem mondom, hogy tegyetek oregano olajat, mert az nem túl jó ízű. Tehát a fokrendben nem teszünk oregano olajat. Következő dolog, amit teszünk bele, víz. De nem csak vízre gondolok, mert abban vannak méreganyagok. Desztillált vizet tegyetek bele, vagy fordított ozmózissal tisztított vizet. Következő 2 összetevő opcionális, ezt nem kell feltétlenül beletenni, mert tökéletesen működik az, amit eddig mondtam. Aktív szén, 1/4 teáskanálnyi aktív szén. Ez egy kicsit sötétté teszi, és ha szeretnél, különösen, hogyha
fodormentát vagy borsmentát használsz, ennek jó frissítő hatása van. Hogyha édes ízt szeretnél, fogkrémedbe használhatsz stéviát is. Ez opcionális. Hogyha szereted az édes ízt, akkor 15 csepp stéviát. Hogyha jobban szereted, hogyha édes ízű a fogkrém. Szóval akkor itt van, találkoztam, és ez olyan valami, amit megint meg kell rendelni. Ma találkoztam ezzel, kutatásokból. Neem, ez neem úgy van leírva. Pont most fogtam a kezemben, nekem van is itthon ilyen. Tehát ebben az újra generált fogak és íny búzban benne van ez is. Amire szeretnék rámutatni ebből a kutatásból, igen, Neembark, ami nagyon fontos, hogy az a fog íny higiéniája rettentő fontos. A probiotikumok jelentős szerepet játszanak ebben a kiegyensúlyozott szájhigiénében. Tehát a szájhigiéniára nagyon oda kell figyelni. Mit mutattunk még? Amikor étkezünk, tehát ne nyeljük gyorsan le az ételt. És ez, mert ez nem jó az emésztőrendszerünknek sem. Több nyál termelődik. Tehát, hogyha alaposan megrágva fogyasztjuk el az ételt, akkor több nyál termelődik, és a nyál megöli ezeket a baktériumokat, és szükséges a normális emésztéshez is. Valójában ezt pont egy órával ezelőtt olvastam. Megmutathatom nektek azokat a dolgokat, amik összehalmozódtak, vagy felhalmozódtak a kutatások eredménye tekintetében. A parazitákról is ejtsünk szót. Hát mindenkiben vannak paraziták. Hogyha túl sok van, akkor az egészségünk látja kárát, tehát felborul. Akkor beteget leszünk. Mindig azt mondom, hogy a legtöbb parazitánk vagy a vízből származik, vagy az ételből, amit eszünk, iszunk. És azt mondta ez a kutatás, hogy ez nem így van. A legtöbb parazita, ami a szervezetünkbe jut, a levegőből jut. A tüdőnkön keresztül, amit belélegzünk abból a levegőből. Ez igen, ezt nem gondoltam volna. Tehát 51%-ot tesz itt ki. 80%-a a parazitáknak nem az ételeinkből, meg az italainkból származik, hanem a levegőből, amit belélegzünk. Mit is tehetünk, hogy visszafordítsuk, tehát hogy meg tudjunk szabadulni ezektől a parazitáktól, hogy ne legyenek ott a szervezetünkben. Néhány napja találtam valamit, ami nagyon bosszantó, de pont arról szól, amiről most beszélsz. A parazitákról. Hogyan kerülnek be a szervezetünkbe? A körmünk alatt ezrei vannak a parazitáknak, és azok is be tudnak jutni. Aha.
Tehát az emberek mindenféle dolgokat csinálnak az ujjaikkal, és a körmük alól a paraziták bejutnak a szervezetükbe. Aztán az emésztőrendszerükbe. Aha, szóval a paraziták a körmünk alatt is vannak. Szóval végül, amikor a parazitákról beszélünk, szeretnénk tudni, hogy hogyan is oldható meg ez a probléma. Erről is fogunk most beszélni. A kutatás szerint hatékony módokat tudunk adni erre. Ma, mielőtt ebbe belemerülnénk, valami mást is mondok még. Szeretném még azt is hozzátenni a hozzávalóihoz a fogkrémnek, mert én is kutatásokat végzek, és zeolitot is teszek bele, és ezüstkolloidot. Ez is nagyon hasznos. Igen. A formulában, abban a fog és íny formulában benne van az ezüstkolloid, ugyanúgy a zeolit is, és az EDTA nevű összetevő is. Ma találkoztam egy olyan forrással, ami azt mondja el, hogy ez az EDTA mennyire hasznos. Megpróbáltam, beszéltem erről, a kutatásról, hogy összegyűjtöttem az anyagokat. Igen, a detoxikáló fürdősó, tehát a méregtelenítő fürdős, amiről múltkor beszéltem. Egy Sandra McCall nevű orvos azt találta, hogy talált egy módot arra, hogy hogyan tudjuk ezeket a méreganyagokat, amivel a szervezetünk telve van, eltüntetni onnan. Tehát ez az a fürdősó, amiről a múltkor beszélt van. Tehát lógosítja a szöveteinket, hogyha elindul az elsavasodás, akkor az megint betegségekhez vezet. Tehát semlegesíti a szintetikus összetevőket a szervezetünkben. Tehát ezeket a szintetikus anyagokat, amik bejutottak a szervezetünkbe, ezek úgy néznek ki, mintha szervesek lennének, de nem azok. Ezek kőolajszármazékok, ember által alkotott összetevők. Aztán ott van ez a kígyóvenom, ami szintén úgy néz ki, mintha toxin. Úgy néz ki, mint a toxin. Az a vakcinából és egyéb dolgokból is bejut a szervezetbe. Aztán ott van a grafénoxid, szintén a vakcinából. Akkor ott vannak ezek a nanobotok. Ez megint csak szintetikus dolgok, amik bejutottak a szervezetünkbe. Aztán ott vannak a nehézfémek, újak is megjelentek mostanában, és ott van a luciferáz nevű enzim. Milyen furcsa, ugye? Tehát ezeket már mindenki szervezetében megtalálják. Nem csak azokéban, akikben vannak ott, hanem mindenkinek a szervezetében. Ugye? Tehát ez a levegőben keringő vakcina, így nevezik. Tehát a levegőn keresztül, ugye a chemtrailből szórják. Az e-mailen végén kattintsatok nyugodtan erre, és akkor nézzétek, hallgassátok meg. Itt van ez a méregtelenítő fürdő, amivel ez az orvos előjött, ami semlegesíti és eltávolítja ezeket a dolgokat a szervezetünkből. Nagyon javaslom, hogy havonta egyszer csináljátok meg. Én megcsináltam az elsőt, most vasárnap. Vettem ezeket az összetevőket, amiket megosztottam. Általában én zuhanyozni szoktam, de most fürdőt vettem, beletettem ezeket az összetevőket, benne voltam vagy 40 vagy 15 percig,
ebben a fürdővízben, és mit tapasztaltam? Elmondom. Hogy is mondjam? Lefekvés előtt csináltam ezt a fürdőt. Hogyha tehát hogyha azt akarod, hogy valami totálisan kiüssön, akkor csináld meg ezt a méregtelenítő fürdőt, és azért jó lefekvés előtt, hogyha te is azt érzed, mint én, akkor kiüt. Tehát nagyon aludtam tőle. Tehát kivitte az összes mérget a szervezetemből. Még egyszer, sok ember nem tudja, hogy a bőr a legnagyobb szervünk. És ezen keresztül is ki tudjuk vezetni a mérgeket. Tehát ugye a méregtelenítő szerveinkben is ezek felhalmozódtak. Na, akkor mi is az összetevő? 2 csésze tengerisó. Csak 3 összetevője van. Következő. 2 csésze szódabikarbóna. És a harmadik. Tehát ezeket könnyű megszerezni. A harmadik összetevő 1 csésze bórax. Ez a 3 összetevő. Beleteszed egy nagy edénybe, összekevered, feloldódik a vízben. Hú, soha nem éreztem még magam ilyen jól. Amióta az eszemet tudom, nem aludtam ilyen jól. Olyan, mint egy jó altató. Nagyon-nagyon jól aludtam tőle. Szeretném elmondani nektek azt a témát, amiről a hírlevelem is szól a mai témaként. HIPNO-KVANTUM terápia. Lehet, hogy szójáték is. A hipno, a hipnoterápián alapul. A kvantum az új faktor. Évekkel ezelőtt, amikor hipnoterapeutaként először tanultam, aztán végeztem ezt a tevékenységet, nem akartam én ezzel professzionálisan foglalkozni, csak magam miatt kezdtem el. Nagyon belemerültem, még mielőtt tudtam, tehát hogyha tudtam volna azt, amit most tudok, akkor kvantumfizikát hamarabb elkezdtem volna tanulni. Arra jöttem rá a hipnoterápiából, hogy kulcstudományok vannak, csodálatos eredményeket hozva, ami az emberek életét képes megváltoztatni. Akár egészség terén, akár a bőség bevonzásával, az élet drámaian meg tud változni. Amikor a megfelelő dolgokat tesszük, hogyha ezt a hipnoterápia gyakorlatot végezzük. Megváltozik az egész életünk. Rengeteg ilyen tanulmányt láttam, és el voltam bűvölve, hogy lehetséges ez? Mi ennek a mechanikája? Hogy tud ez így működni? És azt fedeztem fel később, egy pár évvel később, amikor a kvantumfizikát elkezdtem tanulmányozni, ugye nagyon belemerültem ebbe is, ó, te jó ég. Nem tudom, miért nem jönnek rá az emberek ezekre az összefüggésekre. Mert amikor megnézzük ezeket a tapasztalatokat, hát akkor meg tudom érteni, hogy miért is történtek ezek a dolgok. És ami valójában történik, kommunikálunk a tudatalattinkkal, a tudatalatti nagyon-nagyon hatékony, az, ami igazából mi vagyunk. A spirituális eszenciánk. És hogyha ezt el tudjuk érni, és egy ilyen jelentőségteljes beszélgetésünk van vele, akkor a spirituális eszencián kommunikál az intelligens információt adva a kvantummező felé,
a kvantummező, arra jöttem rá, ez egy törvények összessége, mint ahogy a fizikai világunkban is például a gravitáció törvénye. Ezek a törvények az intelligens bevitel hatására olyan valóságot hoz létre, először holografikus formában, ami teljesíti a kérést. És ha ez a kérés teljesül, olyan módon, hogy az hatékony. Erre jöttem én rá, amikor tanulmányoztam ezt a két tudományt, tehát a hipnoterápiát és a kvantumterápiát. Azok az összetevők, hát itt vannak a limbikárban. Mi is közös ebben, az, hogy ezek ilyen nagyon kulcsfontosságú tényezők. Mert a hipnoterápiában ott van valami, ami kommunikál a tudatos gondolataiddal, az agyaddal, az emberi aggyal, és a tudatalatti intelligenciánkkal, ami egy olyan mező, ami hozzád van rendelve, az körülvesz téged. Nagyon hatalmas és hatékony, intelligens. Van egy kulcsfontosságú tehát intelligencia, entitás, a lényeg, ami megengedi, hogy ezek az információk menjenek oda-vissza, a valóság, tehát a tudatos és a tudatalatti spirituális létünkben. Dr. Kusz modellje szerint ő azt mondja, hogy a legfontosabb tehát Dr. Cooknak is megvan egy elmélete, nekem is megvan. Én arra jöttem rá a hipnoterápián keresztül, hogy először is megnézem, mi is a limbikárk. A limbikárk egy valóban nagyon költséghatékony eszköz, nagyon nagyszerű dolgot tud adni nekünk. Tehát aki megérti ennek a lényegét, az rengeteget nyer általa, és rengeteget kap általa. Például Dr. Cook, hogyha már régebb óta itt vagy, akkor tudod, nem felfedezte ezt, csak néhány dolgot összerakott, tehát összeállított úgy egy rendszert, hogy úgy tudjuk használni, ahogy mi most használhatjuk. Az eredeti technológia, amit Dr. Cook használ, ugyanazokkal a fizikusokkal dolgozunk. Tehát Dr. Cook brilliáns, amit tett, mindig az egércsapda, tehát mindig azt nézi, hogy lehet jobban csinálni a dolgokat. Ezt tette az ajtóval is. Megalkotta olyan módon, hogy hatékonyan tudjon működni, és könnyű legyen használni. De még mindig itt van ez a koncepció, a tudatos elménk és a tudatalatti között. Ez egy hatalmas dolog. Ilyen bibliai, mindig a bibliai esetekre gondolok vissza. Ugye, amiket Jézus mondott, hogy ugyanazokat a dolgokat ti is meg tudjátok tenni, amit én megtettem, sőt, még továbbiakat is. Csodákat tudunk tenni. Mindannyiunkban ott van ez a képesség. Csak arra tanítottak, úgy neveltek bennünket, hogy ne használjuk ezt az isteni képességeinket. Pedig valójában mi is nagyon hatékony lények vagyunk. Ott a külső világban nem akarják tudni, vagy nem akarják, hogy mi tudjuk magunkról, hogy mennyire
erőteljesek vagyunk, és erősek. Amikor Dr. Cook megalkotta a SPARC-scan, tehát a hangminta adáson alapuló rendszert, ez egy személyre szabott verzió. Kommunikálunk a tudatalattinkkal ezáltal. Ez az a képesség, amikor a tehát tudatosan kevesebbet tudunk elérni, mint hogyha a tudatalattinkkal történik ez a kommunikáció. Tehát a tudatalattink az az entitás, az az intelligencia, ami, hogyha megkapja a megfelelő üzenetet, akkor már képes más valóságot létrehozni számunkra. Ha megértjük, hogy minden energia, minden valóság, hang és fény, minden, amit látunk, hang és fény. Úgy szerveződnek ezek a valóságba, még mi is, emberek, a másik része ennek a valóságnak, arra terveztek bennünket a DNS-ünk által. Tehát ez egy ilyen visszaszorító DNS, lecsökkentett. Ugye ez 1-5% az 1-5% az elektromágneses spektrumnak. Minden, ami történik a valóságban, egy picike részét látjuk. Picike részét. Ha lenne egy ilyen automata mesterkulcsunk, hogy mindent lássunk, akkor megérkeznénk. Minden dimenzióban ott lehetnénk, megtapasztalhatnánk az eltávozott szeretteinkkel való találkozást, minden együtt lehetne. És ez így van. A jelenlegi DNS-ünkkel tudunk csak működni. Ez olyan, mint egy rádiócsatorna, csak más frekvencián. Hogyha más csatornára kapcsolsz, akkor más adást fogsz hallani. A gonosz erők, tudjuk, hogy ott vannak, azt mondják, hogy harcolunk, tehát ilyen láthatatlan ellenségekkel harcolunk, nem találkozunk velük, ez igaz. Megvan a képességük, hogy hatással legyenek ránk. Fel kell ébrednünk, meg kell találnunk ezeket a rossz fiúkat, és egyre több ember mostanában bír ilyen tapasztalatokkal. Jó, akkor menjünk vissza a témánkhoz. Az erő, amit el tudunk érni a tudatalattinkkal, csodákat tud létrehozni. Hogyha el tudjuk ezt érni, és megfelelő módon használjuk, ahogy Jézus mondta, ha akkora hited lenne, mint egy mustármagnak, hegyeket tudnál megmozgatni. Higgyetek magatokban. Ha hisztek magatokban, minden valóságot létre tudtok hozni. Tréningeket is tartanak ezzel kapcsolatban. Sokkal könnyebb, tehát sokkal könnyebb valaki segítségével ezt megtanulni, mint egyedül. A legjobb formája ennek, hogy hatékonyan tudjunk kommunikálni magunkkal, a magasabb énünkkel, tudatalattinkkal, instrukciókat, úgyhogy instrukciókat küldünk a mezőbe, arról, amit szeretnénk. A hipnoterápia a kvantumfizika tükrében érthető meg igazán. Amit Dr. Cook tesz, egy egyszerű eszközt ad erre a tapasztalatra. Itt van egy könyvtárunk, mindig mondom Dr. Cooknak, hogy minél nagyobb a könyvtár, annál hatékonyabb eredményt tudunk megtapasztalni.
Valójában mi magunk képesek vagyunk mindent létrehozni, megoldani, megosztani, meggyógyítani, és jobb életminőséget hozni. A limbikártya egy eszköz, most nagyon hatékony, és segít ebben nekünk. Hadd mondjak egy példát. Ezt a beszélgetést azt is terveztem, hogy hipnotizálok benneteket. Az embereknek különböző eredményeik vannak ezen a téren. Bizonyos faktorok vagy elemek jelennek meg a hitben. Megosztok veletek egy megértést ezzel kapcsolatban. A szavaknak hatalmas ereje van. Amikor sparscant adunk, hangmintát adunk, beszéltem erről dr. Krugnak, hogy az én megközelítésem, én úgy tanultam, hogy is kell ezt csinálni. Én másképp mondom. Ő azt mondja, az eredeti koncepció szerint, a bőrválasz alapján, a technológia, amikor kimondjuk a szavakat, a testünk meghatározza, hogy mi történik a bőrünkkel, és a bizonyos pontokon mi megy vége. Ez egy ilyen bőr általi válasz. Én azt mondom, Dr. Cook is tud erről, lehet, hogy ez igaz, tehát ahogy én gondolom, az úgy van, hogy a tudatos bevitellel hatással vagyunk a fiziológiánkra, és így jön ez a bőr válasz, bőr reakció. Tehát még egyszer mondom, a szavaknak hatalmas ereje van. Amikor mondasz valamit, tehát megkérdezi valaki, hogy vagy, Ron? Azt mondom, én most itt függök, lógok, de ez mindenki meglepődik ezen. Tehát ez pont az ellentéte, mint amit várnának. Hogyha a tudatalattinkba jut ez el, a tudatalatti megalkotja a valóságot erre. Szóval a szavaknak nagyon nagy ereje van. Amikor hangmintát adok, én másképp csinálom, mint Dr. Cook. Én azt mondom, ahelyett, hogy arra fókuszálnánk, hogy mi a probléma, mi a betegség, például cukorbetegség, én arra fókuszálok, hogy a pozitív oldala ennek hogyan tud megjelenni. Mert a diabétesz az egy negatív szó, egy betegséget jelent, és hogyha az én gondolkodásom szerint azt mondom, hogy cukorbetegség, tehát hogyha ezt mondom a SparkScan-ben, akkor arra programozom a tudatalattimat, hogy ezt a valóságot hozza létre. Nekem egy biztonságosabb stratégiám van. Én azt mondom, hogyha betegséged van, mint például a cukorbetegség, mi történik ott? Azt mondjuk, hogy a hasnyálmirigy nem megfelelően működik, nem produkál megfelelő mennyiségű inzulint, inzulin rezisztencia is lép fel, akkor a mitokondrium nem működik megfelelőképpen, mert a glükóz... Kicsit lassabban, igen. Tehát a glükóz a mitokondriumainkban nem kerül égetésre. Valami probléma jelenik ott meg. Felépít
Tehát és a cukor bejut a vérbe. Sokszor, még akkor is, hogyha tehát használják az emberek az inzulint, a glükóz megjelenik a vérben. Mert mi történik a mitokondriumainkban? Ez új dolog, amit nem hallasz az orvosoktól, de végül beszéltünk olyan stratégiákról az elmúlt időkben, hogy a mitokondriumoknak hogyan segíthetjük a funkcióját. Na, hogyan is csinálom én ezt? Jobb az én véleményem szerint azt mondani, nagyon hálás vagyok azért, hogy a hasnyálmirigyem jól működik. Mert hogyha jól működik a hasnyálmirigyed, akkor nem leszel cukorbeteg, akkor nem vagy cukorbeteg. Vagy mondom azt, hogy olyan hálás vagyok, hogy jól működik a hasnyálmirigyem, és a mitokondriumaim is rendben vannak. Mert amikor hangmintát adunk, akkor kommunikálunk a tudatalattinkkal, az okosabb részünkkel. És erre a pontra kell eljutni, hogy azt a programot tudjuk megalkotni, ami egy változást tud hozni jó irányba. Én így gondolom, hogy ennek ez a legjobb módja. Ezt a hipnoterápiában tanultam. Tehát a bevitel, amit csinálsz, mindig, amikor beszélgetsz valamiről, vagy beszélsz valamiről a tudatalattiddal, nagyon vigyázni kell azokra a szavakra és azokra az érzelmekre, amik ilyenkor megjelennek. Hatékony és sikeres a más valóság létrehozásában az, hogy hogyan érzünk, hogyan gondolkodunk, és milyen hitünk van azzal kapcsolatban, hogy tudjuk, hogy ez meg fog történni. Minél inkább jól csináljuk ezt, annál jobb lesz az eredmény. Amire rájöttem az elmúlt néhány évben, hogy vannak dolgok, amik történnek a tudatalattinkban, amire nem is, tehát ez ilyen előre beprogramozottan történnek. A hipnoterápia erre külön figyel. A CERT program, amit Dr. Cook megalkotott, hasonló céllal jött létre. Azonosítja azokat a káros információkat, amelyek a tudatalattinkban vannak, tehát elküldi ezeket, tehát a beragadt érzelmeinket tudja kioldani, semlegesíteni, így tud nekünk segíteni. Tehát ez egy nagyszerű eszköz, és nagyon egyszerű eszköz erre. Instrukciókat akartam adni a hipnoterápiával kapcsolatban, hogy te is megtapasztalhatod ezt, de most már elszaladt az idő, akkor lehet, hogy majd ezt máskor tesszük meg. De az ok, amiért, hogy ez nagyon fontos, vannak dolgok, amit nem tudunk ellenőrzésünk alatt tartani. A tudatalattunk programozása alatt állunk. Lehet, hogy valami drámai dolog történt, vagy PTSD van, a poszttraumás stressz szindróma negatív valóságot hoz létre. Ezt jó lenne onnan eltávolítani. Vagy lehet, hogy valami, amiről nem tudtál, hoztad az őseiktől, a felmenőiktől negatív dolgok a tudatalattidban, a családi vonalon keresztül a DNS-ünkben. Azt se tudjuk, hogy ott van, de ott van, és olyan eredményt produkál az életedben, amit abszolút nem akarsz. Aztán kiderül, hogy ezt így a felmenőink generációin keresztül jelen volt.
Az elmúlt életek, a korábbi életeink, akár 1000 élet is, szintén itt van velünk, mondhatjuk karmának, negatív energiának, jöttek ezek is velünk. Jó, hogyha ezt tudjuk azonosítani, ezzel is tudunk segíteni magunknak. Például az anyaméhben is már negatív hatásokat tudunk magunkra venni. És ezt a hipnoterápiával sikeres lehet oldani, bocsánat. Tehát azonosítani kell ezeket, és eltávolítani onnan. Aztán vannak ezek az interdimensionális paraziták. Sok dimenzió van, vannak ott entitások, intelligens lények, akik tudják, hogy hogyan jöjjenek be a mi dimenziónkba, és negatív energiát közöljenek velünk. És ilyen nyomorúságossá tegyék az életünket. Meg kell ezeket találni és eltávolítani. Egy másik nagyon fontos dolog a kisgyerekeknél, például az első 7 év programozzák a szülők őket. Tehát nem csak a szülők, a családtagok, és természetesen a pedagógusok is ezt tekintettem hozzá. Ez az új program. Ott van, kiküldik a mezőbe, ott vannak azok a törvények, aminek engedelmeskednek, és létrehozzák azt a valóságot, amit valójában te hozol létre áldozatként. Mivel ezt a programot játszott tovább. Tehát a STIRT az egy nagyszerű lehetőség, eszköz arra, hogy ezektől meg tudjunk szabadulni. A hipnoterápián keresztül én ezt már megtanultam, de itt a Dr. Cook csodálatos eszközével, a limbikák, a CERT segítségével ezt a STIRT szolgálja. Van egy folyamat, lehet, hogy következő alkalommal végigvezetlek egy folyamaton, hogy hogyan lehet te magad, hogyan tudod ezt te magad megcsinálni. Vagy egy családtag, vagy egy barát. Hogy hogyan tudod elérni ezt. Nem kell, hogy hipnoterapeuta legyél. Bárki, mindenki meg tudja ezt csinálni. Az oktatási rendszerünk az nem jó. Hogyha tehát nem azokat a dolgokat tanuljuk, mint amit tanulni kellene. Nem kell, hogy bizonyítványod vagy képzettséged legyen valamiről. Tehát van egy olyan mód, amit érdemes megtanulni. Szeretnélek egy másik alkalommal végigvezetni ezen. Egy olyan mód, hogy hogyan lehet kommunikálni, lehet, hogy egy barátok segítségével, hogyan tudsz kommunikálni, hogy mi folyik benned. Úgy gondolom, ez nagyon hatékony eszköz lesz, hogy megváltoztasd az életedet nagyon gyorsan. Minél jobban hiszel ebben, annál gyorsabban fog ez megtörténni. Meg tudja változtatni a valóságodat és az egész életedet. Ebben az összeállításban, ami nekünk van, mindig beszélek az élet stílusról, mert egy nagyon fontos része a limbikák mellett, hogy hatékonyan tudjunk működni. Tehát azért is vezetlek be benneteket ebbe a HIPNO-KVANTUM világba, mert sokkal gyorsabban tudja megvalósítani ezt az életmód változtatást a jobb eredmény érdekében. Szóval akkor erről majd legközelebb, vagy egy másik alkalommal fogunk beszélni. Szóval ott van a hírlevelem, olvassátok el azokat a dolgokat, amiket a végén írtam. Rengeteg dolgot akarok mindig megosztani veletek.
hogy segítsek, hogy megértsétek, hogy hogyan működik a valóság, és hogy a jó valóságot tudjátok létrehozni. És hogyan tudjatok az életminőségeteken javítani. Később kezdtük, úgyhogy azért egy kicsit később is fejeztük be. Akkor a jövő hét időbeli kérdését megbeszéljük. A hírlevelemben a vasárnapiban ki fogom küldeni, hogy mikor is találkozunk. Tehát magyar idő szerint 7 óra vagy 8 óra. Ez a két variáció. De időben meg fogjuk tudni. Akkor visszaadom a szót Kasának. Köszönöm, hogy itt voltatok. Amit szeretnék, mielőtt bezárjuk a ma estit, hogy ennek a hívásnak a linkjét tegyük be, és akkor jegyezzétek meg, mert a mostani, tehát valahogy elcsúszott a link a ma estére. Tehát azt hiszem lemaradt egy 9-es. Tehát jegyezzétek meg, hogy mi a jó számsor, és azon gyertek be legközelebb. Send that to me too, and I'll check it on mine to see if there's something wrong there. Jó, akkor azt kérte Ron, hogy majd küldje el Kasia neki, és akkor ő elküldi. Tegyünk oda egy kis jegyzetet. Igen, most mondja a kód sorát, vagy számsorát ennek a találkozónak. Tehát rákattintasz a Zoom applikációra, és akkor ezt a számot beírod, és akkor már itt is vagy. Tehát itt ez a szám a lényeg. Ez a számsor, amit itt látunk, ezt kell beütni. És akkor itt mindig megtaláljuk a Ron találkozóját. Jó, akkor jövő héten ugyanitt találkozunk. Az idő az még nincs eldöntve, de majd időben közeljük. Akkor Rontól ismét tanulhatunk. Viszont hallásra, sziasztok! Legyen csodálatos hetetek!